Szeretettel köszöntök mindenkit. Szabó Talabér Krisztina vagyok, a Húsin túl Gasztró blognak vagyok a szerkesztője. Megtalálható vagyok Facebookon és Instagramon, ahol növényi és vegán ételrecepteket szoktam megosztani, illetve életmódtippeket. Úgyhogy aki szeretne továbbiakban is recepteket, információkat gyűjteni, akkor szeretettel várom az oldalamon. És akkor a mai ételbemutatónknak a témáját próbáltuk egy kicsit aktualizálni. Ugye közeleg a húsvéti ünnepkör, illetve a tavasz, és ugye ebben az időszakban azért általában a magyar táplálkozás az eléggé terhes az állati eredetű termékektől, tehát elég sok hús, tojás és egyéb kerül ilyenkor az asztalra, és azért is gondoltuk azt, hogy hozzunk olyan kóstolót, olyan növényi ételeket, amik a megszokott ízeket hozzák, de új alapanyagokkal, és akár egy egészségesebb alternatívát is tudnak jelenteni, úgyhogy az ételbemutató után lehetőség lesz, hogy ezeket megkóstolni, illetve a recepteket is elvinni és kipróbálni otthon, hogyha esetleg kedvet tudtunk hozni ezeknek az ételeknek a kipróbálására. Az első téma, amit hoztam, ugye Zoli már ezen az előadáson is, és ugye a korábbi alkalmakkor is többször ugye említette, hogy érdemes lecserélni az állati eredetű élelmiszereket növényi alapanyagokra, és ez először olyan ijesztőnek hathat, hogy hát akkor ne egyek most akkor se hús, se tojást, tehát akkor mit tegyek, vagy milyen ízeket fogok akkor tapasztalni. Viszont, hogyha vannak olyan kedvenc ételeink, amiket szeretnénk növényi alapanyagokból esetleg kipróbálni, van rá lehetőségünk. Így az első téma, amit hoztam, az a tojásnak a helyettesítése. Itt elsősorban az ízről fogok majd főleg beszélni, illetve aztán majd ahogy haladunk a néhány példát, amit hoztam, akkor meglátjátok, hogy hogyan tudjuk az állagot, vagy akár a formát is úgy beépíteni a főzésbe, hogy valóban ne tűnjön fel a tojásnak a hiánya, és ezáltal ugye egy koleszterinmentes ételt fogunk kapni. Az egyik fűszerünk az a fekete só, a himalájai fekete só. Ebből körbe fogunk adni egy kis üvegbe, ki lehet bontani, meg lehet szagolgatni, és meg lehet nézni, hogyha aki nem ismeri. Erről majd a későbbiekben fogok beszélni, hogy mit lehet róla tudni. Most csak egyelőre ennyit említenék, hogy a fekete sóval tudjuk fűszerezni az ételt. Ez egy kéntartalmú só, amivel tojás illatot, illetve ízt tudunk elérni. Lehet, hogy így az üvegben annyira nem érződik, majd az asztalon van kétféle tojásos étel, amiben meg tudjátok majd kóstolni. Egy szendvicskrém és egy tojássaláta. A másik pedig a kurkuma, amivel a sárga színt tudjuk elérni. És így tudunk készíteni rántottát, például tofuból, illetve csicserilisből, és egyszerűen csak annyit csinálunk, hogy a só helyett ezt a fekete sót tesszük bele, ami ugye hő hatására jobban kijönnek azért az ízei, illetve hogyan elkeverjük valamiben, és fel tud oldódni, akkor megadja ezt a tojásos ízvilágot, illetve ismerős illatot. Omlettet is készíthetünk csicserilisből, ugye itt vízzel kell kikeverni, itt is szintén ugye megadjuk a színt a kurkumával, és ugye a fekete sóval ízesítjük. Ugyanígy tudunk panírt is készíteni, összekeverünk akár zablisztet, akár csicserilistet, egy ilyen palacsinta, tésztaszerű állagú keveréket készítünk belőle, és ebbe belemártjuk a zöldségeket, és akkor sütőben például tudunk ilyen rántott zöldségeket is készíteni. Aztán az asztalunkon is van tojáskrém, illetve tojássaláta, itt is ezekkel az ízesítéssel el tudjuk érni ugyanazt az ízvilágot. Készíthetünk tojáskrémet csicseri borsóból, ami itt most az asztalon is szerepel, ezt majd meg tudjátok kóstolni, valamint egyéb főtt-hüvelyesből, vagy akár tofuból. Tojássalátát úgy szintén tudunk tofuból készíteni. Aztán a másik opciónk ugye egy majonéz elkészítése, ugye itt is a fűszer az ismert fekete só és kurkuma, ebből pedig tudunk készíteni többféle verziót, erre hoztam több példát is. Egyrészt, hogyha kesudiót beáztatunk és leturmixolunk, akkor ugye egy krémet fogunk kapni, amit gyakorlatilag bárhogy tudunk fűszerezni, vagy főtkölest is turmixolhatunk, illetőleg használhatjuk a csicseri borsónak a főzőlevét, amit akvafaba néven szoktak emlegetni. Aztán használhatunk még
Ugye itt már az állagokra térnék ki egyúttal, hogy haladunk tovább, hogy hogyan készítsek akkor mondjuk egy nokedlit vagy egy csipetkét tojás nélkül, hiszen van egy ilyen összetartó, egy ilyen ragasztó funkciója is sok tésztában, vagy akár egyéb tésztafélében, süteményben. Hát egyébként vagy egyszerűen ki is hagyhatjuk, vagy használunk tönkölyfehér lisztet, aminek van egy olyan tulajdonsága, hogy úgy veszi fel a vizet, hogy egy ilyen nagyon jó állagot tud képezni, és nagyon szépen összetapad. Úgyhogy akár csipetkét, akár nokeddit készítünk, válasszunk valamilyen tetszőleges lisztet, de adjunk hozzá egy kis tönkölyfehér lisztet is, és nagyon jó állagot fog adni. Aztán a keltésztákban, gyúrtésztákban, palacsintákban teljesen el is hagyhatjuk, tehát akár az egyéb, mind a tojást elhagyhatjuk, mind pedig magát a helyettesítést, esetleg egy késhegynyi kurkumával be tudjuk a kis kellemes sárga színt adni. Süteményekben, ugye ez már tavaly volt egy olyan alkalmunk, ahol a süteményekről volt szó, és ott már ugye szót ejtettünk arról, hogy a süteményekben még hogyan tudjuk helyettesíteni a tojást, hogyha esetleg szükségünk van rá. Tehát konkrétan, hogyha mondjuk azt írja a recept, hogy egy egész tojás, akkor azt ki tudjuk váltani egy evőkanál őrölt lemmaggal vagy csiamaggal, amit 3 evőkanál vízzel összekeverünk, és ez egy ilyen gél állagot fog képezni, körülbelül egy 5-6 percet kell várni, és gyakorlatilag egy ugyanolyan kocsonyás anyagot fogunk kapni, mint maga a tojás. Vagy használhatunk banánt pürésítve, vagy almaszószt. Itt az asztalon lesz majd répatorta, amiben banánt tettem tojás helyett, illetve van benne őrölt lemmag is. Így egy kicsit ugye a banán édesítés funkciót is betölt, de ugye a tészta állagán is segít. Illetve ugye a közepes tojás fehérjét, hogyha habbá szeretnénk verni, akkor ezt az említett akvafabát, ezt a hüvelyes főzővizet, ezt fel lehet verni ugyanúgy habverővel, és ugyanúgy egy tojásfehérjének kinéző anyagot fogunk kapni belőle. És akkor csak néhány kevcsináló, ugye itt egy tofurántotta van a képen, ezt lehet gazdagítani hagymával, paradicsommal, paprikával, vagy akár spenóttal. Itt van egy vegán tojásos nokedli, tehát itt csak üresen a tofut lemorzsoltam kézzel, serpenyőbe, és akkor egy pár percig átforgattam tényleg, hogy csak a fűszerek kioldódjanak, egy kicsi kurkuma, egy kicsi fekete só. Elkészítettem a tojásmentes nokedlit, és akkor a végén összekevertem. És itt pedig egy csicseri omlett készült, ez pedig ugye a csicseri lisztből. És a másik ilyen ismerős, vagy valakinek akár új alapanyag lehet, az maga a sikér, ugye a búza glutén, amiről ugye beszéltünk már az előző alkalommal a kenyérkészítés, kenyerek kapcsán. Itt az asztalon majd meg tudok kóstolni egy tofus szejtán sonkát, amiben tettünk búzasikért is, ami egy nagyon jó állagot tud adni az ilyen húspótlóknak, tehát ez egy ilyen elég népszerű formája annak, hogy hogyan tudunk tényleg húsállagú és jól szeletelhető házi húspótlókat készíteni. Ugye ez egy ilyen liszthez hasonló alapanyag, ami egyébként a péktermékeknek a szerkezetét is javítja, egy magasabb, szép keltésztát tud eredményezni, viszont hogyha fűszerekkel és vízzel összedolgozzuk, akkor megkapjuk belőle a szejtánt, ugye ez már a konkrétan sikérből készült termékünk lesz, amit ugye húspótlásra tudunk használni. Elhoztam nektek érdekességként, hogy 100 g szejtánban körülbelül 25-30 g fehérje van, ami megközelíti egyébként a csirkemellnek is hasonló a fehérje értéke 100 g-ra vetítve, és egy ilyen jó, szállasabb, rágósabb, egy ilyen húsélményt tud adni az ételekben, illetve gazdaságos, ugye elég olcsó, nagy kiszerelésben lehet kapni, jól tárolható, sokáig eláll, tehát tényleg mint egy kis zacskóliszt, úgy képzeljétek el. És ahogy készítettük például ezt a tofu sonkát, nagyon fontos, hogy jól befűszerezzük, mivel ugye alapanyag és nincs semmilyen íze, és összedolgozzuk, pár percig dagasszuk. Minimális vízzel, illetve adhatunk hozzá vagy tofut, vagy főtt hüvelyeseket, de úgy is el lehet készíteni, hogy csak vízzel dolgozzuk ki. Ami nagyon fontos, hogy ne dagasszuk túl, mert egy idő után ilyen nagyon gumis állagot fogunk kapni, tehát ezt tényleg így gyors mozdulatokkal összedolgozzuk és formázhatjuk is.
és ezután eldönthetjük, hogy előfőzzük, vagy gőzöljük, vagy megsütjük. Itt a sonka esetében egy ilyen gőzbensütést alkalmaztam, ez egy kicsit alacsonyabb hőfokon volt, egy órát a sütőben. Először be volt nagyon csomagolva alufóliába, úgyhogy a saját gőze az ne szökjön ki, és akkor fél óra múlva pedig alufólia nélkül lett tovább sütve. Vagy lehet azt is választani, hogy az előfőzést elkészítjük, ez főleg a klasszikus formákra igaz, tehát amikor csak vízzel összedagasztottam a sikérport, és ezután az előfőzést követően tudjuk tovább formára vágni, és aztán vagy ételbe belefőzni, vagy pedig sütőben sütni, vagy grillezni. Tehát gyakorlatilag így néz ki a sikér. Nagyobb üzletekben is lehet kapni, vagy bioboltokban, és akkor hoztam néhány képet, ezt házilag készítettem, ez az a módszer, amikor csak vízzel, fűszerekkel összedolgoztam, megfőztem, ilyen nagy gombóc volt, és azt ilyen kisebb darabokba szétszedtem, és ez főzés után van, tehát ez az előfőzött állapot, és akkor felszeltem csíkokra, kockáztam, kisebb csíkokra, ezt le is fagyasztottam egyébként, tehát érdemes akár, hogyha nekiállunk tényleg, és kedvet kapunk hozzá, ez, ha jól emlékszem, szárazon mérve volt 250 g sikér, és hát gyakorlatilag 3 ilyen nagyobb adag húspótló jött ki belőle. Illetve a szejtánsonka, amit pedig említettem, amit meg tudtok kóstolni, azt felszeletelés előtt lefényképeztem, hogy így nézett ki. Ugye itt, amikor összegyúrtam, akkor egy ilyen kis gombócot csináltam belőle, ez tényleg olyan, mint a gyurma, tehát ezt valamennyire lehet formázni, és akkor utána késsel csak beírdaltam. Aztán, ami még alapanyagokról, ugye már beszéltem röviden a fekete sóról, és szerintem körbe is ért. Ugye ez a kala namak néven lehet ismerni, ez főleg ugye Indiában ismert fűszer. Kinézetre ugye ilyen fekete és rózsaszín szemcséket tartalmaz. Itthon is többfélét lehet kapni, lehet ilyen durva szemű sót kapni, vagy ilyen finom szemcséset, mint amit én is körbeadtam. Ugye magas kéntartalma adja ezt a tojásos ízt és illatot. Viszont ugye, mivel sóról beszélünk, érdemes ugye mértékkel adagolni, hiszen ugyanúgy magas a nátriumtartalma, mint a sónak, illetve ugye érdemes a főzés végén hozzáadni az ételhez, meg akár így kóstolgatni, és ne lepődjetek meg, tényleg irtózatos tojásillat tud terjengedni ilyenkor a konyhában, amikor beleteszitek egy készülő ételbe. De hát ugye ezért is használjuk. Aztán a kurkuma, az pedig egy fűszer, ami a gyömbérfélék családjába tartozik. Ez egy nagyon szép sárga színe van, és ami nagyon fontos és kedvező az az, hogy a benne lévő hatóanyag a kurkumin, az egy rendkívül erős gyulladáscsökkentő anyag és antioxidáns, úgyhogy nagyon egészséges is fogyasztani, és ezt színezésre is tudjuk használni. Íze különösebben nincs, kicsit inkább ilyen földes jegyeket hordoz magában. Annyit tudok mondani, hogy óvatosan adagoljátok, mert ha egy picit több kerül az ételbe, egy kis kesernyi és utóízt azért tud adni. Úgyhogy azt érdemes óvatosan adagolni, vagy akár egy tésztába is elég egy késhegynyi, mert különben nagyon rikító sárga színű lesz az étel. És itt látható a kurkuma. Ugye ilyen kis gyömbérhez hasonló, ilyen gyökérnek néz ki, és akkor porítva is lehet kapni. Aztán hoztam még néhány alapanyagot, az egyik a sörélesztő pehely, ami szintén került a szejtánsonkánkba. Ugye ez egy nevében is ugye látjuk, hogy élesztő, tehát ez egy inaktív, hőkezelt élesztő, tehát ez nem tud megkelni, meg nem okoz semmilyen furcsaságot sem, hogyha elfogyasztjuk. Magas fehérje, B-vitamin, cink és szelén tartalma van, és egy nagyon jó sajthelyettesítő. Aki szereti a sajtokat és a sajtos ízt, azt ezzel a sörélesztő pehellyel ugyanúgy el tudja érni a főzés során. Nem muszáj hőkezelni, tehát ez ebben a pehely formájában már fogyasztható. Lehet belőle készíteni házi parmezán sajtot is, és hát azért az árát tekintve is egy sokkal kedvezőbb dolog, mert hogyha megnézzük egy kilós árát, összehasonlítjuk, azért olcsóban ki tudjuk hozni a házi parmezánt. Az oldalamon van is házi parmezán recept, mert kicsit régebben posztoltam, de gyakorlatilag úgy tudjuk elkészíteni, hogy valamilyen olajos magot, ami éppen van otthon, tehát ez a lemmagtól a kesudióig lehet bármi, amit szeretünk,
és ahhoz hozzáadunk egy kis sörélesztőpelyhet, és együtt ledaráljuk. Teszünk hozzá egy kevés sót és egy kis fokhagymaport, és megkapjuk ezt a sajtos, erős ízvilágot, amit a parmezán is magában hordoz. Illetve ugye lehet házi vegán sajtokkal kísérletezni, akár kesudióból, tofuból, főtkölesből, és ahhoz is tudjuk ízesíteni, valamint nagyon jó salátaöntet, hogyha citromlével, kis kevés olívaolajjal, sörélesztővel, egy kis reszelt fokhagymával összekeverjük, valamint ugye tudjuk szendvicskrémekbe is tenni ízesítésként, és besamelben is nagyon jól mutat, hogyha készítünk egy vegán lazányát például, akkor már a főzéskor a besamelbe, amikor már kész van, én akkor szoktam a végén hozzáadni. Aztán hoztam még ugye 2 magot, ami ismerős lehet, ugye a lemmag, illetve a csiamag. Ebből is ugye a lemmagot ugye már említettem korábban a tojás helyettesítés kapcsán, a csiamag is ugyanígy hasznosítható. A csiamag ugye drágább, ugye ez Dél-Amerikából származik, viszont a lemmag az egy olcsóbb, elérhetőbb alapanyag itthon, ugye ez egy európai magféle, is rendkívül gazdagok omega-3 zsírsavakban. Ami viszont nagyon fontos, hogy az előnyeit csak úgy tudjuk hasznosítani, hogyha megdaráljuk kávédarálóban, vagy legalább letörjük mozsárban, vagy amivel tudjuk, tehát hogy feltörjük a magot, és így fogyasztjuk el. Mind a lemmagot, mind a csiamagot érdemes fogyasztani őrölten, akár napi szinten is. Nem muszáj ezeket sem hőkezelni, de egyszerűen bele lehet keverni egy zapkásába, vagy egy smoothie-ba, vagy akár felhasználni egy recept kapcsán. És ugye vízzel elkeverve ugye felveszik ezt a gél állagot, amit említettem, és akkor így akár tojás helyettesítésbe is tudjuk használni, vagy lehet belőlük pudingot is készíteni. És akkor a sörélesztőpehely az egy ilyen formában lehet például kapni. És akkor hoztam még egy alapanyagot, ez az agar-agar, amit meg tudtok majd kóstolni, nem, mert íze nincsen, de a növényi párizsinak a készítéséhez lehet például használni. Ez egy vörös moszatból kivont zselésítő anyag, és gyakorlatilag a zselatinnak a növényi megfelelője. Egyébként még az almapektin, aminek ilyen hasonló hatása van, amivel tudunk zselésíteni növényi alapon. Ugye ezt általában ilyen kis, tehát tényleg mint a porzselatinahoz hasonló formában lehet kapni, és ugyanúgy tudunk vele készíteni kocsonyát is, akár zöldségekkel, különböző krémekhez, aszpikokhoz, vagy ugye az említett vegán párizsihoz tudjuk felhasználni. És amit nagyon fontos, hogy ezt mindenképp fel kell forralni, hőkezelni, hogy ez a zselésítő hatása ez érvényesüljön, és így tudjuk aztán az ételbe belekeverni. És egyébként, ami még kedvező, hogy sokkal nagyobb tartást ad ez az agar-agar, mint a zselatin az ételeknek, és stabil marad ez a zselés hatás szobahőmérsékleten is. Egyébként így néz ki maga a vörös moszat, amiből kinyerték ezt az anyagot. És akkor köszönöm szépen a figyelmet, és emlékeztetőül akkor itt látjátok még egyszer, amiről Zoli is beszélt, az Életmód Klub Kaposvár Facebook csoportot, amihez, hogyha csatlakoztok, akkor ott is értesülni tudtok a következő eseményeinkről, illetve oda fel szoktuk tölteni az elhangzott recepteket és a prezentációkat is, valamint ugye be tudtok követni engem is, illetve Zolit is Facebookon vagy Instagramon. Úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet, és mindenkinek jó kóstolást kívánok!